Hölgyeim és uraim, kedves vendégeim! Akár hiszik, akár nem, pontosan úgy izgulok, mint 1990-ben, mikor lent megnyitottuk a Várfok Galériát. Akkor körülbelül ugyanígy néztünk ki, mondjuk nem voltunk ennyien, a hely sem volt pontosan ilyen, de a Pataki Gábor az ugyanúgy mellettem állt, mint ahogy most áll. Megpróbáljuk egy picit felidézni ezt a korszakot, tehát ha visszaemlékszünk rá, jó néhányan magunk visszaemlékszünk, egy picit több mint 20 évvel ezelőtt egy szenespincéből alakítottam ki akkor Várfok Galériát, akkor ami egy ilyen forradalmi tett volt. Utána létrejött a Spiritus Galéria, utána megalakult 1997-ben ez a galéria, ahol most vagyunk, akkor az XO nevet viselte. És 2000-ben ez átalakult, egy picit bővült, és a tavalyi év, az mint látják, egy hihetetlen nagy mozgást indított el. Akkor 100 négyzetméterről körülbelül majdnem 300 négyzetméterre sikerült növelni ezt a kiállítóteret. Úgy gondolom, hogy legalábbis ez volt a célom, hogy sikerült egy picit etalont felállítani, hogy végülis milyen kell egy galériának lenni. Most tulajdonképpen ezen a nyitó kiállításon nagyon sokat gondolkodtunk, hogy ki az, akivel indítsuk ezt a kiállítást. És mielőtt átadnám a hölgyeknek, a művészettörténeti kollégáimnak a szót, azért előtte szeretném elmondani, hogy azért döntöttem végül is Mulas és László mellett, mert az a technika, amit a Mulas és László alkalmazott, az enkausztika technikája, nagyon kevesen vannak, akik ilyen magas szintre, a művészet szintjére volt képes felemelni ezt a technikát, a Laci. És én úgy gondoltam, hogy én valahogy egy picit a galériát is úgy szeretném csinálni, hogy a művészet szintjére felemelni ezt a, hát most már ismert Várfok Galériát. Azt gondolom, hogy ez egy újjászületés, tehát azzal kezdtem a mondandómat, hogy ugyanúgy érzem magam, mint 1990-ben éreztem az akkori Várfok Galéria megnyitásakor. Ez egy nagyon nagy öröm volt nekem, én szeretném ezt az örömet most önökkel megosztani. Most Mulascsicsnak a legjellegzetesebb korszakából szerettünk volna egy nagyon sokrétű és izgalmas betekintést nyújtani. Igazából itt a válogatott művek nagyjából 10 éves intervallumból kerültek ki, tehát a legkorábbi alkotás 1988-ból való, és a legkésőbbi 1998-ból. Tehát ez az az időszak, amikor Mulascsics László az új szenzibilitásnak a heves korszaka után, a heves gesztusok, formák után úgymond lecsendesül, újra felfedezi az enkausztikának a technikáját, és ez egészen sajátos metafizikai mélységekbe repíti őt. Lászlótól fog idézni, a nagy katalógusból. Mulascsics a 90-es évek legelején rátalál a festészet metafizikájára, és művészete ettől kezdve egyre nyilvánvalóbban metafizikus festészetként jellemezhető. Olyan a metafizikus látásmód iránt elkötelezett festészetet hozott létre, amely nem visszafelé hátrál az időben, hanem ellenkezőleg a legkorszerűbbnek tetsző jelenségeket is beemeli a művészetbe. Szabadon egyesítette a konceptált megoldásait a dekorativitással, a szerialitást a műalkotás egyedi jellegének hangsúlyozásával. Az ősi enkausztikát együtt alkalmazta a fototechnikával vagy a számítógéppel, aminek eredményeként képei nem a múltat hozták vissza a jelenbe, hanem fordítva a jelent hosszabbították meg a múlt irányába.
És akkor még egy mondatot, tehát szeretném felhívni a figyelmüket arra, hogy ahogy körbejárnak a termekben, látni fogják, hogy nem csak festményeket mutattunk be, hanem az is nagy célunk volt ezzel a kiállítással kapcsolatban, hogy felhívjuk a közönség figyelmét, vagy megismertessük a közönséget azzal, hogy Mulasich mennyiféle anyaggal és milyen különböző módokon dolgozott. Tehát az enkausztikával készült festmények mellett láthatnak igen különleges papírmunkákat, vörös lemezzel, ezüstlemezzel kiegészített papírmunkákat és ólomöntvényeket is. És akkor most átadnám a szót Pataki Gábornak, hogy nyissa meg a kiállítást és a megújult Várfok-galériát. Most, hogy az átépítéssel és a bővítéssel létrejött ez a majdnem valóban 300 négyzetméter alapterületű, és nemzetközi mércével is igényesen kialakított, nagyobb kiállítások befogadására és alkalmas galériatér, néhány szót e projekt létrehozójáról is illene mondani. A kortárs magyar művészetet kísérő és közvetítő intézményrendszer alapító atyáihoz tartozva azon kevesek egyike, aki a Gründerzeit idejétől máig folyamatosan jelen tudott lenni a művészeti életben. Vakadsága, szívósága mellett ebben a jó értelemben vett népművelői furor is segítségére volt, mely új és új elképzelésekre sarkalva átlendíthette a nehézségeken. Hiszen egy nálunk eddig járatlan terepen elindulva neki is, és a művészeti élet többi szereplőinek is hozzá kellett szokniuk az új szabályokhoz. Sorjáznak és sorjáztak az ötletek. Bemutatóhely, szalon, raktár, gyűjtői találkahely egy emelettel a pince felett. A szükséglakásokból kialakított reprezentatívabb kiállítóhely az utca túloldalán. Fiatalok művei az üresen álló garázsokban nyáron. Kirakatportálba állított mű télen. Az utca fái közé helyezett poszterkiállítás az év minden napján. És azóta is folyó, kudarcokkal és sikerekkel tartított küzdelem, hogy ez a várba felvezető utca Buda Falkmiksája és Rádaija legyen. Van okunk az ünnepre. És Mulasich itt kiállított képei ünnepi művek. Megállt és kimerevedett bennük az idő, a történelem és a sors. Kissé figyelmeztetve bennünket arra, hogy ez a mostani forgatag épp miattuk jöhetett létre. Köszönjük szépen!